What? Mi volt ez? Na jó, mindegy. Sziasztok, én Arken vagyok, ez pedig itt a Team Fortress 2. De még gyorsan bocsánatot kérek, mert ugye elég sokáig nem volt videó. Ennek az az oka, hogy elég balfasz vagyok, mert hát hogy is fogalmazzak. Valahogy letörlődött a Fraps, és hát ami nem olyan nagy baj, viszont az annál inkább, hogy nem tudtam visszatelepíteni, mert nem találtam azt a linket, ahonnan le tudtam telepíteni. Hát igen, ez elég ciki dolog, de hát mindegy, ez van. Ne, a kurva életbe. Nem, ezt jól elbasztam. Mindegy. Mindegy. Ez az első gameplayem Team Fortress-szel, hát nem tudom. Nem játszok túl régóta, azt hiszem 40 órán van még csak. De eddig a Spy a kedvenc klasszom. Ez egy állat. Ez jó kis sunyulós klassz. Én meg ugye azt imádom. Na van. Ez az örökké tartó jutalmad nevezhető kés. Ez a kedvencem, és ez a legjobb egyben szerintem. Hiába van egy olyan negatív tulajdonsága, hogy nem tudsz izét szerezni. Na, lőj már! Na, király. Szóval nem tudsz álcát venni, de viszont, hogyha valakit vagy hátba szúrsz, akkor egyből átveszed az alakját, ami szerintem rohadt jó, mert ugye egyébként ez elég szar szokott lenni. Ott is van egy. Jó, azt most. Basszus. Gyere, szépen megölöm, semmi baj nincsen ezzel. De hülye pöcs! Micsoda? Na jó, nincsen semmi baj ezzel. Hát van 2 killem. Nem túl jó. Nem is ezt akartam. Ezt. Egyébként azt nem szeretem a Team Fortress-ben, hogy nem lehet sprintelni, ami elég nagy baj szerintem. Mert én, ugye nekem a kis ujjam mindig ott szokott lenni a shiften. Hát esetleg azzal a kis ujjal még tudnék googolni, de hát én meg googolni nem szoktam, szóval ezt kicsit rosszul találták ki szerintem, de bazd meg! Jó, átváltok most már sniperhez. Ide az kell. És szipogok is, ez a borzalom. Basszus, elcsesztem. Megint! Nem vagyok jó sniper egyébként. Sőt, kifejezetten szar vagyok. Na. Headshot. Ott volt, nem? Mi a faszom? Úristen, de szar volt. Ez nekem fajt. Na. Mi? Itt van mellettem. Mi? Aha, ja, itt volt. Na jó van, hát mindegy. Még nincsen veszve semmi. Király. Jaj. Pozótverő. Gyorsan beírok egy RTD-t. Ha tudok jó dolgokat kapni, de most egy szar earthquake-et kaptam. És ez... Úristen, ez annyira idegesítő komolyan. Így nem lehet célozni. Na, vagy mégis. De nem lehet. Ez rohadt idegesítő. Csak hogy én annyira pró vagyok, hogy... Bazd meg! Oké, ez a miénk. Oké, ez velünk van. Majd mennyire a hely... Istenem! Nem tudom milyen klaszt vegyek elő. Még Soldiert. Istenem. Itt a loadoutom a fekete doboz, igaz bölény és egy sima ásó. Szerintem az a sima ásó az tökéletes. Ez nem ellenség? Nem. Ott volt a sniper. Na, ezt tegyed, barátocskám. De lehet, hogy mégis... Nem. Megyek spy-jal, és akkor lekéselem. Hát ez egy headshot volt. Na jó van.
Na, na, na. Úristen, 5-ös HP? Oké, ebből láthatatlanság lesz. Csak nem... Nem kéne, hogy észrevegyenek. Most... Kiszúrt. Á! Passzomat! Istenem. Na jó, nézzük mi van itt. Nincsen senki. Akkor menjünk láthatatlanba. Jaj, mi az? Oké. Nincsen senki. Jó, van, végülis nekem nem baj, csak... Azt leszedem. Oh! Na jó van, hát ez király. Szépen ezt elfoglalom. Oké. De mire, hogyha ide jönne? Basszus. Ez itt lesz mi? Nem, ott lesz. Basszus. Nem már, nem már, nem már. Á, Istenem. Na, mivel menjek? Nem tudom. Ne, maradok spy-jal inkább. Szeretem. Na. Megint megnézzünk egy RTD-t. Drugged. Hát bazdmeg csak ilyen szarokat kapok. Na, inkább láthatatlan leszek addig. Vagy ez örökké tart? Nem tudom. Ott volt. Csak úgy nem tudok célozni. Hát, jó van, bazd meg. Ja, jó, persze leszedett. Hát, ez nem meglepő. Na, menjünk. Ott van. Eltaláltam. Ott volt, király. Oké. A mesterlövész, spy. Oh! És hogy nevetek, beszélok? Én vagyok a spyok mestere. Oké, szépen felmegyek ide. 5-ös HP-val ugyebár. Jó van. Jaj, de jó, hogy nincs itt senki, basszus. És hogy pörög? Jó, mindegy. Jó, le vagy szarva. Na. Na, de most ezt meghal. De basszus, meg fog halni. Hát jó, hogy... De egyedül nem tudom elfoglalni. Na, hol jössz? Hol jössz, te pöcs? Gyere már, tudom, hogy itt leszel. Na jól van, meg vagyunk nyugodva. Hú. És tényleg nem jön ez. Ez eléggé agybaszó. Baszd meg! Ja, Istenem. Menjünk. Oké. De most el kéne még foglalnom, basszus, és... Ez az. Na. Szépen gyorsan felmegyünk. Addig is... Ja. Szerintem kikerültük egymást. Kis pöcs, na. Ó, yeah, király! Oké, ez velem van, azt tudom. Na hát tökéletesek vagyunk így. 3-an vagyunk. Én csak... Ez az. Na. Milyen király vagyok most. De hogy vagyunk 3-an? Jó, mindegy, le van szarva. Oké, ez velünk van.
5-en vagyunk itt, atya fasz. Na jó. És meg is van. Nem akarok leesni, de az lesz. Na, király. Itten mi van? Hát semmi érdekes dolog, vagy mégis. Gyerünk, meg lesz, meg lesz, meg lesz! Köszönöm! Király. Viszont most hova tűntek innen az... Ott egy sentry. De... faszom. Most jó béna voltam. Mindegy, hány killem van? 11, úristen. Megint megnézzünk egy RTD-t. Mystery... Istenem! Nem kaptam még egy jót se! Na? Hol vagytok? Mi volt ez? Semmi. Jó, én most haltam meg, kérem szépen, alássan. Ja. Faszom. Vader. Király vagyok. Na, megyek. Ott van, látom. Tudom. Nem. Volt, akkor ezt könnyen meg tudjuk oldani. Kilőtt meg. Au. Ugye most nincsen sentry. Jaj, ne. Nem! Pedig ezt le akarom szedni. Ugye nem vesz észre? Nem. De miért? De miért? Istenem! Harmadik vagyok. Jó. Nem a szarva. Na. Rohanok. Gyerünk már. Na, ilyenkor kéne a sprint amúgy. Hát... Ez kicsit szar ilyenkor, de hát... Na. Most szépen előveszünk egy... De... Tessék, elmagicáltam. De... Nem már! Aj, bazd meg, kezd elegem lenni. Ó, az jól néz ki. Na, menjünk. Na, most megnézzünk egy RTD-t. Aj, békön. Jó van. Tessék, te pöcs. Itt egy nyíl. Aj, de miért pippegek? Ez elég agybaszó amúgy, nagyon mindegy. Ne. Gyorsan akkor foglalok viszont. Basszus. Jó, bele a falba. Nem már! Most átváltok sniperre, csak hogy könnyebben tudjam leszedni őket. Hello, te AFK vagy? Nem, mindegy. Jó, itt nincsen senki. Jaj. Basszus. De! Istenem. Babarz beütője. Köszönöm szépen, na, kifelé. Most mindenki afk. Ne. De...
Baszd meg! Baszd meg! De most mivel támadjak? Megyek... De nem tudom mivel menjek. Megyek spájjal. De úgyse lesz jó. Oké, te velem vagy? Au, lag, au. Na? Ki jár erre felé? Hó, egy demo man. És csak volt demo man. Na, ezt végre leszedem. Hát csak nem fogom utolérni. Micsoda? Köszönöm! Meghaltam. Meghaltam mi? Kiszúrtak biztos. De... Nem már! Gyere ide, légy szíves! Légy szíves! Jó, van mindegy. De 5-ös HP nincs itt valamilyen... Ja, nincs. Viszont lenne szakadt lenni, szóval lemegyek. Au, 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 au. Alig élek. Aj, de bazdmeg, ez csomó idő. Mindegy, le van szarva. Meghalok inkább. Na, gyere szépen. Micsoda? Jó van. Kurva anyád. Te megrohanj. Na. Most megnézzük az RTD-t. Nagyszerű. És basszus, el fogják foglalni. Oh. Ja, nem én szedtem le. Mindegy, csak... de nem fogok odaérni! Gyerünk, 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 gyerünk! Ilyenkor miért nincsen sprint? Mondjuk... Ez mi a patchen volt? Basszus, mire felérek? Megölte... Hát jó van. Ez a sniper nem szarra gurít. Mint ahogy én sem. És most szépen leesek. Nem is sebződtem olyan sokat. Láthatatlan leszek. Júj, király. Gyertek, bazd meg. Istenem. Na, RTD. You must wait. Oké, le vagy szarva. Azt. Doki, gyere már! Itt vagyok! Ja, hogy ez ellenünk volt, oké. Gyere, gyere, gyere! Tudom, hogy ott vagy. Ja, és foglalják közben, hát... Ezt most meg akarok halni. Na, most megint ezt kell elfoglalni komolyan. De akkor legalább jönne valaki nekem segíteni! Na. Valaki? Medic, medic. Jó, de nem fogom elfoglalni, nem tudjuk elfoglalni. Ne, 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 gyerünk, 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 gyerünk! Ne! Asszus. Na jó van, nincsen semmi problematika. Mert hirtelen halál van. Mostanában. Padapá. Nem van. Még senki se halt meg tőlük, szóval ez így szar. És az álcám is lement, ami... de szar! Hű! Bazd meg! Ez hogy került mögém? Jó van, elmentük. Istenem. Elmehetsz is a picsko Mártyéba. Még hárman élnek. Jó van. Na jó van, én ezzel a balfassággal zárom a videómat. Úgyhogy sziasztok!